Sziasztok, a nevem JustGood, és szeretném megmutatni a Drakenseg online második részét. Épp a sárkányátostól, ahogy mondtam, még egy videót csinálok a küldésekről. Hát még 3-as szintű a cucc, tehát jó ez kezdésnek. Meg van most már egy 15-ös mágusom, meg van egy 8-as szintű vadászom. Majd mindegyik később csinálok majd vidéket, de most jöhet ez a JustGoodos, ez a hopek gyerek. Na, lessük neki, hogy mi fog benne történni. Gondolom most a Greenfordban vagyok, vagy hol. Ahol jó lassan tört. Napi bejelentkezés bónusz, mindig rákattintok, mert mindig szoktak ilyen meglepetés látokkal jönni. Napi kihívás. Fú. Ez milyen ősrégi tudás valami tudsz. Meg állásítom ezeket, hogy kell. Én nem költök rá pénzt. Várj, milyen cuccaim vannak. Kis meglepetés, na nyissuk ki. De jó, egy ilyen cuccos kaptam. Ide berakom, és kezdesz a 2-es billentyűvel, megnyomom, egyből megyünk. Na nézzük meg egy Ellen Kovács, de mink van, mink nincs. Lehet ja igen, ezt már mondtam az első videómban. Akkor kínálat, ezt eladjuk. Karimás csizma, de király. Ezeket itt eladjuk. Köpönyeg, az már van. Milyen tartósága jó. Tényleg veszünk egy csizmát a jobb gombbal. Megveszünk egy kézvédőt. Már veszünk 2-t vettem. Veszünk egy homlokpántot. Nem vagy, hogy 2-t veszek, mert hát úgyis van még pénzem. Kézifej. Na várj, melyik a jó? Fapas. Hát... Várjunk, inkább ezt kiveszem. Az előző videóban szerintem elcsesztem egy pár dolgot. Ez melyik egykezes fegyók. 3, 5. Hát akkor, és ez drágább is úgy látom, nem is baj. Na akkor most így nézek ki, mint egy élő cigány. Nem akartam senkit sem megsérteni ezzel. Na akkor. Így a fapasba is véletlenül 2-t vettem. Na, plusz 2 védelmi érték. Akkor rakjunk az ingbe egy ilyen cuccost. Jobb egérgomb. Ne! Mit csinálsz? Te vadállat. Ezt nem is így kell. Már is elfelejt. Na. Jobb egérgombbal, majd a bal üres. Na már elfelejtem itt. Miért nem lehetett ezt a szabba lerakni? Milyen, mit ír? Ja, rossz fegyóba rakó. Hát akkor rakjuk egy csizmába. Mit ír? Másik rész tárgya, csizma. A csizmába be lehet rakni, hát akkor miért nem lehet ebbe? Jobb egérgomb, bal. Nem értem. Na mindegy, most ez engem nem érdekel. Ennyi az életem, 202. Na menjünk először is a missionöket. Hogy már kész is van mind. Az nem minden. Az eszköztár, képesség. Wow! Dühösítés, szétzúzás, dühöngő lendület. Előállítása 5 dű, meg 20 dű, meg 7 dű. De jó neve van. Na akkor. M. Ahol már küldik? Ja, próbák. Hát akkor szerez ivarra a paramér egyik oldal. Na jó, hát akkor menjünk, hát harcoljunk, hát. Mit szeretnék én, hát harcolni? Na lessünk neki. Kipróbálom ezt az új skillt, dühöngő lendület. Na, dühöngő, mindig elcseszem. Na, hol egy mob? Akkor jobb egérgombbal rákanindok a gyereköcsök. Hogy már? Na. Jó, ez ilyen? Ez ilyen cucc. 0 dűponton van. Azt melyik is tudok ütni. Na most már nincs dűm. De jó. Na nézzük, hogy jön ez a mob. De király volt. 5-öt csaptam rá. Fú, de nagy. Na jó, mindegy. Itt elmegyünk majd itt fel ezen a cuccmon. Ja, itt simán 4-et csapok. Mindjárt megnézem a krittes cuccost. Látjátok, itt estek cuccok, hogyha még egyszer elmered venni a mobomat, én esküszöm, kinyírak, te hobbit. Rohadjál le. Üres hobbit.
Na akkor nézzük csak meg, és akkor meg tudom nézni, hogyha megnyomom melyiket, a C-t, hogy a dühösítésre 6-8, a dühöngő lendületre kapok 8-10-es ütést. Ez még alapjában véve jó. Méreg, 3-as. Hát, majd még harcolnom kell, később is, akkor lesz rangom. Te menjél már innen, Gazsi. Hajjá! Ha menjél már az utamból, Jani. De miért arra célzó? Na, ez az, jó van, jönnek itt a rezek, jönnek. Hát, most nem mindjárt megnézem, milyen küldényeim vannak, csak ezeket itt kinyírom. De jó, van. Feljó. Na, akkor nézzük csak meg a küldiket. Szervisz az ilyenki tégem, szerszámat és helyeskedő gonosztevőktől, az menni fog, fontos dolog, szervisz a relikvia, a barlangnál az egyik oldalösvényem, igen, Grimaszton hagyatéka, oké, ez is jó, különben így volt, igen, ez mind menni fog. Na, én csak menjen jövök egy perc, jó? Csak egy pár dolgot el kell még intézem. Nem itt a játékba. Nem akarja az igazságot, na mindegy, akkor majd később intézem el. Várj csak, most egy kicsit nagyon szaggatok. Kicsit nagyon szaggatok. Na várj, kijelentkezek és utána visszajelentkezek, nem? Na, igen, jelentkezek. Már visszajöttem, csak mondom, szaggatott a játék, hogy újra megállítottam egy kicsit a videót. De most már tudja nem fog szagadni, mert minden sirály. Na, visszajövünk, igen, kezdjük már. Megy itt az idő, azt... hogy visszaraksz ide. Na mindegy, megnézem azért még egyszer a küldiket. Ez tőzsékbánya, ezt mindig úgy érzem, hogy tőzsékbánya, az nem is érdekel. Ez a 10 új csont, küldj a tunya. Hát szerintem azt mondja, ez a 10 új csontos legvégére adja, mert annyira azért még nem erős ez a custom. Utána majd később, ha tegyük fel, itt megcsinálom a Greenfordba az összes küldetéseket, akkor megyek át a nagykaromba és a Kings Hill-be folytatom ott. Na ott kész van egy pár küldi, csak hát nagyon meguntam. Vagy lehet az lesz, hogy még ezen majd ti döntsétek el, írjatok, hogy menjek a nagykarimmal csináljam ott Kings Hill-be, vagy ezzel a kicsivel. És akkor mindent látni fogtok. Hogy maradjál már, Jani. Náj! Végre ősrégi tudás. Majd mindjárt elárulom, hogy miért jó ez. Meg ez a Széfra kristály. Én tegnap jöttem rá a Nagy Karimra, hogy mire jó ez a Szvéra kristály. Oda kell menni egy ilyen pákószerűséghez, és akkor ott kiírja, hogyha van 5 ilyen kristályod, akkor azt be tudod fektetni, vagyis nem fektetni, kapsz egy ilyen átjárószerűséget, egy ilyen hová? Blackboardba vagy hová, hogy ki lehet választani, mész a vérfarkasokhoz vagy Blackboardba. Én még a nagykarimmal sem bírom azt a Blackboard, de a farkasosat azt még úgy hagyján, azt még úgy megy, de a Blackboard az nagyon mar nehéz. Ott ilyen 20 szinten lehet bírni jól rendesen. Ha legalább, hogyha megcsinálod, akkor jól kapsz. De jól kapod, nagyon jól kapod az XP-ket, hát. Na, várj, elmondom, mi az az ősrégi tudásod, na. Gyere, köcsög, boom! Ez az, 4-es, de jó. Na, akkor elmondom, mert úgyis itt, na. Van itt talentum, igen. Van a dühösítés, minden az erős lendület, hát... Hát inkább majd erre fogok. Na akkor elmondom miért. Ez ősrégi tudás, hogyha van neked 250 tudás talentum szintjének növelése, a következő talentum szinten ez a jutalom vár plusz egy alapsebzés, plusz 1% életerő. Az ára 5 olyan vaspénz, meg még az ára 250 tudás, ilyen ősrégi tudás. Na nekem abból van egy, a nagykarimon meg van abból 31.
Ez a dicsőség, ez meg akkor kapod, hogyha PvP-zel. Csak akkor. Én már ezen a játékon, én már találkoztam egy pár magyarral, köztük a haverommal, mert vele kezdtük el a játékot. Őt most azért nem raktam be Skype-on, hogy beszélgessünk ketten, mert neki szar a mikrofonja. És nem akartam, hogy azzal tönkre tegyem a videót. De most majd később fogok egy olyat. Látjátok, ott a kérdője, oda kell menni. Vannak ilyen cuccok, hogy ide rákattintasz. Erre még soha nem jöttem rá, hogy ezen mit kell csinálni, hogy lehet úti célt megadni. Úti cél, bal egérgomb, jobb egérgomb, nem tudom. Na ide azért eljutni azért nem semmi, nem piskóta. Ilyen 45-ösre. 20 ezüst, jó kis utazás. 15, de azért ez, szerintem, menj csak. Ez a legmagasabb szint. Azért ide eljönni arra, az már durva, az már jó. Hát nem tudom, hogy bírni fogom ehhez a 10 új csontos nyavaját, nem baj, hogyha inkább ezzel kezdem. Gyere ide, Jöci! Jaj, új csont egyet adott, na végre. Ez az. Nem tudom, ez az. Gyenge harc eszencia, az arra való, hogy plusz 5 sebzést ad. Nekem átlagos van, az meg majd plusz 16 sebzést ad. De nagyon drága a butikban. Ilyen 30 ezüst, vagy mennyi. Fú, anyádik, végre igazságkristály, ennyire imádom. A haveromnak 48 van. Volt egy olyan mágikus cucc, amiben 90 valamennyi kellett. Na én mondtam, hogy azt én eladom. Azt eladtam 10 ezüstért. Én nekem nincsen arra időm, hogy ott kigyűjtsem. Ilyen ritka cucc volt. De nem is baj, nem érdekel engem. Farmolok sokat, azt lesz. Úgyhogy látjátok, ott van begyűjtve, már nem sok kell annyira. Bírom én azt. Na majd mindjárt adok neki egy dühöngő lendületet. Ez mi ez? Ádik! Jaj, ez nem volt valami eszes, de jó. Hát... Jaj, te jó ég. Öljed már azt a dinkát. Ez az. Na, már... mindjárt utca. 6-7. És akkor 10 kell, mert még oda kell menni a kérdőjelre, hogy jól tudom. Úgy rengeteg fog jönni egyszerre. Na, 2 rész, jaj, jó. Jaj, itt mindjárt oldalt itt jönnek, egy jó pára. Amin, jó fapas, végre. Na, bétre megnyomtam a B-t. Te hülye vagyok. Utálom, hogyha megnyomom. Ahogy, látjátok, ott van a kis nyomorék. Azért így raktam le, és akkor... Na szóval, még hány új csont kell? Hol van? Itt van. Még kell 3. Jaj, de jó ég. Na mindjárt megnézzük ezt a pajzsot. Na, hány igazságkristály? 3, akkor megcsináljuk. Tár szintje 7, na odaig is elég nehéz, ezt eljuttam. Te gyere ide, most már nagyon elegem van. A düh meg úgy kapsz, hogyha mobokat megölsz. Ennyi a lényeg. Hogyha ilyen sárkányharcos vagy. Én maradtam a mágusnál, meg a kalandvadásznál, szerintem ők a legjobbak. De ne tőlem függjen. Próbáljátok ki a játékot, nem annyira rossz szerintem. Na végre! Jaj, már csak 2 kell. Ezen a pályán, jól tudom, 3 boss van. Van egy főboss, van meg 2 kicsi boss. Hát mindjárt meglessük. Ezt lehet nem fogom bírni. Jaj, ez annyit csap, mint az állat. Cseréljük csak ki. Megölöm én azt. Nem mondja sokat sebez. Egy. Na végre szép a kristály. Ez az. Oreo cuccokat kaptam. Meg is vannak küldi. De nem tudom azért még a bosszokat.
Hát itt ezen a pályán szerintem 6-osra fel lehet fejlődni, csak ezen a pályán. Ez az végre. Aj, na megint kaptam új csontot, jaj de örülök. Így a kincses láda, hogy mondtam. Egyéb öcsém. Jó játék szerintem. Itt megnézve. Hát, na megyünk még nem a főbosszra megyünk, mert majd, hogyha 5-ösek leszünk, de szerintem itt egyben már 5-ösek leszünk. Nem, már mindjárt a főbosszhoz akarok menni. Van 2 kicsi boss, akit az elején írtam ki, az is egy kicsi boss volt. Most oda menjünk egy másik kis bosshoz. Azaz, nyírjuk. Milyen cuccos kaptunk. Én mindig felszoktam menni mindennel, aki, tudjátok, van egy olyan mondás, hogy a kicsi nem becsül, ezt a nagyot nem érdemli. Én mindig ennél maradok, és akkor mindig felveszem. Jobban nyílik a money. Jaj, itt lesz mindjárt a boss. Ahogy jön, látjátok? Bős köcsög boss. De ez viszont többet se vezek, hagyjam meg. Remélem azért nem fogom meghalni. Akkor egyéb, már feltöltöttem az életemet. Ez az, mindjárt leviszem az energiáját. Ez az, megdöglik, és ez az. Mondtam, hogy ez szintű leszek. Na, szerintem új skillem is van, de nem vagyok benne biztos. Na, melyikre? Nem tudom. Inkább ez. Úgy már egyszer vissza tudom állítani, de úgyhogy nem bánom én ezt majd. Ott is egy kincses láda. Jó volt több az életem most már. Jó sok moneyre lehet őket adni. Money. Jaj, rossz rendben. Na most vagyunk a főbosszhoz. Kéne düt szereznem, de hát nincs róla. De hát még oda jutok, addigra szerintem már feltöltődik 100%-ra. Annyi. Ennyi. Feltöltődik az. Jönnek már. Direkt az első skillet akarom használni. Mindjárt visszamegyek azért a rézért, úgy látom. Itt egyfolytában dobja az ősrégi tudás, de ez szinthez van kötve, hogy mikor is hol dobja. Hát milyen hatos vagyok. Megy lefelé! Ahogy lefelé egyelek. Nem is tudtam. De jó kacsi. Na, mindjárt vagyok a bossnál. Na, azért menjen csak lefele, mert visszamegyek azért a rézért. Mert az jó money. Már nincs is ott, már felszedtem. Nem is emlékszem rá. Vagy eltűnt. Ahogy nincsen egy düsem. Na majd mindjárt lesz az. Boom. Nőkén, nyírjuk azt. Mindjárt az, hogy a bossnál, jaj, de jó. Gyertek, köcsög. Igazából ő is főbossz. Rendesen sebezek így, gyere. Mindjárt pótizok szerintem.
Ahogy mikor dögéken már meg. Ahogy vegyem már le az életén most már. És tényleg. Ez az. Na majd mindjárt lesz itt még egy jó cucc. A leges, hát, na majd meglátjátok, nem lövöm le itt a point. Mit dobjak el, ami nem ér sokat? Ez így mi? Ez nem ér. Ez sokat ér. 65, ez is eldobom. Na. Hát pedig ezt bele kéne rakni ezt a cuccost ebbe. És nem engedi, ha hagyjam meg. Miért? Ja. Nem lehet. Aha, látom. Az ékszerésznél lehet. A fenejde meg. Na mindegy. Nem lövöm le itt a point. Majd meglátjátok. Hogy miért mondom én ezt. De lehet, hogy már egyszer kinyitottam, de szerintem még nem nyitottam ki. Aztán, na. Márni tudnák is, nem még kéne, még 3. És 2. Hű, na várjál, majd mindjárt rákatintok. Aranyavajára. Csak először még meg valami feltöltőben az életem. Mert abból egy jön neki. Ó, ritka cucc. Melyik a esélyem menne? Na, nézzük. Elvileg ebből egy... Na. Ó, már régen kinyitottam, basszus. Pedig meg akartam mutatni, milyen jó cucc jött volna ki belőle. Egy ilyen szellemboss, nagyon durva. Durva cucc. De jó lenne, ha ezzel tudnánk teleportálni. Mint a mágussal. Mi van? Mit akarsz? Nem. Hány percnél járunk? Ó, jó sok percnél, jó. Na. Annyira jó amúgy ez a csapás. Hát 7-es szín, vagy 6-os színnél szerintem kapok egy jó skillt. Remélem meglessük. Na. Na ez az. Véres körcsapás. Harci ugrás. Tőles harci ordítás. Rohan. Sárkánymére. De durva. És ez mi? De durva. Ez jó. Hatalmas körcsapás. De király. Na mindegy. Menjünk. Annyira unalmas így, hogy így kell menni. Jó lenne, hogyha lehetne tegyük fel, lenne a kezünkbe egy térkép. Csak kinyitnánk, és akkor egybe, ahová akarunk, már ott lennénk. Annyira jó lenne. Na várják, hány küldi van kész? Ez. Ezt megcsinálom. Ez is kész van. Azért már minden kész van. Bocs, hogy ilyen orrhangom van, csak nagyon megfáztam. Ez az úti célos nevaját, én ezt soha nem fogom szerintem megérteni. Na. Na menjünk, harcoljunk. Amire szerintem visszaérek, addig a már 6-os szintű leszek. Ennyi. Na várj, a tunya mocsár valahol itt lesz. Jól gondolom. Nem biztos, hogy jól gondolom. A ing.
Még sok helyem van? Nincs. Ó, jó, keveset ér, akkor eladom. De meg megyek majd a minden javításra. Ó, hogy mindenhol jönnek ezek. Általában még ezektől is jól kopor azért az XP-t. Látjátok, ez egy mágus gyerek volt, láttam az kijéve. Az. Ezt a gyerek azt simán leverem. Mert jobbas cuccom van, mert neki kardja van még. Igazából itt még mindenki. Itt ezen a pályán, hát, ha ügyes vagy, akkor 9-es szintig lehet fejlődni. Na mindjárt lesz egy tunya. Na egy jó pár tunya, hol vagytok, tunyák? Tunya, tik tunya, hol a tunya? Itt szoktak lenni, na azért. Gyerünk Margit, Margit! Na végre kaptam 2 halacskát. Boom! Ó, 13-as kölyt, az már jó cucc. Na már csak tunyákat kell keresnem. Na a rezet vegyük már fel. Itt is lesz majd még 2-3 tunya. Nincs? Miért nincs? Ó, lefarmolták előlem. Ó, mocsár rablószerű. Na majd ez lesz a nagy halas küldi. Á, ez gyenge boss. Ó, Wondermont, jaj, de szuper. Addig öljük, amíg meg nem döglik. Menjen megdöglik, nyugi. És ez az. Ó, mágikus cuccmot kaptam, végre. Mit akartok? Tegd már a dolgotokra. Jó, itt a tunya. Jaj, de jó. Tudtam, hogy itt van még tunya. Tudtam én. Dik, már dik. Ó, kristály végre. Menjen dob még kristályt. Ez az. Véres körcsapás, azt mindjárt meglessük. Mindjárt kész az a halas szerintem. Na, nem tudok ennyi mindenre figyelni, az inget szerintem fel kell vennem, mert az szövetény, az meg többet ér. És régi tudás. Egyfolytában jönnek. Várja. Ahogy. Mi ez? Jó fogak. Azt fel kéne venni, mit dobjak el? Mennyit ér? 18 dobjuk el. Jó fogak az. 3 igazságkristály. Plusz sebzés, tehát az jó. Na mindjárt kipróbálom ezt a skillt, jó? Véres körcsapás, de jó hangzik. Akkor ez ide. Oszta! De durva! De durva! Jó cucc ez. Na mindjárt elolvasom, hogy ez mit tud. 3-as szintű. Jó dorong, azt vegyük fel, mit dobjunk el? Ezt. De adja már valami jót benne, kérlek. Plusz eset is. 3-5. Akkor ezt így. Megy már jobb. Majd mindjárt kész fogok. Mindjárt kész a küldi. Elolvasom majd mi ez a cuccos. Inkább el nem is kattintok rá. Na mit tud? Ez nem jó. Nem is jó ez. Ahogy ez akkor maradjon ott. Nem, már nincs, ezt elég már ki, mindig úgy szoktam. Így szoktam általában. Majd csak tunyákat kell találnom, még egyet. Vagyis hát 2, mert egy az nem biztos, hogy dob. De jó. Na, dobjál már. Mondtam, hogy nem dob egyszerre.
Talán meg ezek a tejzsékbányász, na ott itt tudja. Ez az, végre. Van hal, ez az. Hal, azt megszerezti? Jó karimás csizma, az jó. Hol van? Ó, Bagdad Raki, basszus. Akkor ezt mennyit ér? 14, akkor adjuk el. Ez meg jóval többet ér. Hány igazságkristály? 2, akkor már nézzük. Ez nagyon kis szupi. Már 329 életem. De jó. Na már csak egy pár dolgot kell megcsinálnom. Van egy jó hely, ahol nagyon jól kapom az XP-t, meg mindent. De először is. Várjál, ezeket még ezek. Na, 6-ot ütök, így várj csak akkor, hogy mennyit ütök a C. Na, 11, 13. 22, 26. Jó, az jó lesz az. Haladunk. Ó, te jó ég. Mennyi kis rohadék. Nehogy már, hagyjál békén. Na akkor egyes. Ez az. Már nem sok el. Oh, no. Még kell 5. Ezeket is kinyírom, mert már idegesítenek. Ez az. Ez kinyúlt. Na már 4 kell. Elég szarucia volt. Nem vagy jó haver, nem. Az jó sok életem majd megnézve. Hol vannak? Ezek a rohadt dögök. Atyavilág. Megcsinálom ezeket a küldit. Várjál, mert kész. Már csak azt kell, már aztán megcsinálom. És utána szerintem befejezem a videót. Majd később még csinálok, és akkor szerintem az összes mission kész. Nem, még utána még lesz egy küldi. Egy nagy halas. Na mi van, öcsém, nem bírsz vele? Ennyi anyaszintű vagy? 6-os. És bum. Azért jöhetne már valami cucc. Már csak 4 darab kell. Na végre. Na gyere, Jucus. Ő az. Most adja meg. Na. Vagy csak 3 kell. 1, 4. 2, 4. 3, essen be. Na ebből valamelyik 2. Akkor ebbe lesz. Akkor ebbe. Mi a fene van? Hogy ne menjenek ezek a seggembe. Hihetetlen azért. Ez az. Valamelyik dobjon már. Na, ez az. Ez jó. Ettől biztos jobb. Na már hány darab kell csak? 2, azt meg kell csinálnom. Nagyon jó volt többet ütök. Kézvédő.
Full a raktár, úgyhogy ezt eladjuk. Meg is kidobjuk. Hát gyerünk már, hol van már? Hát gyerünk már 4 ezüstöm ma. Amikor kezdtem a videót, akkor csak 2 volt. Gyorsan megy ez. Hihetetlen, nincs egy rohadt szörny. Se. Na hát akkor megyünk. Túl közel biztos lesz. 1. Na, meg lesz az? Mondom, meg lesz. Kérlek, ez az, már csak 1 kell. Megvan! Szuper a helyzet. Na, megvan szinte az összes küldi. Greenfordba vagy hol. Már csak a nagy hal van elvileg. Vagy milyen vagy. Jaj, te jó így, te Szűz Mária. Oh, 2-es szintű. De nagy. Ritka cucca van, úgy látom. Na, ott vannak. Látjátok a kérdőjel, mert ennyi küldi meg, ennyit megcsináltam, nagyon ügyes voltál. Ovo case. Fú, de jó. Ezt még egyszer nem kell megcsinálni, ezt csak át akar cseszni, hogyha örök életedéig csinálhatnád ezt a missiont. Látjátok? Ahogy. Nem, már csak a nagy hal lesz. Mi? Hogy már? Még egyszer ugyanaz. Hát ezt nem fogadom el. De hülye voltam. Nem, ezt tilos elfogadni. Ilyet. Na, igen, ez a nagy tunya. Oké. Látjátok, hogy megyünk felfele. Hát ügyes vagyok ott. Na, várj csak. Vissza. Ezt oda kell ennek a Miának adni, vagy kinek? Hogy? Na. Adjuk elfele ezeket a szarokat. Jaj! Majd nem. Vissza. Ezt eladjuk. Ezt berakjuk. Jó szövetkesztyű, eladjuk. Nem érdekel, hogy hanyas szintű volt. Ezt kicseréljük. Mindenőt eladom. Ez maradhatnak. Ezt, igen. 6 védelmi. Nem érdekel. Eladjuk. Szövetkesztyű. Mehet. Bandana. Na, milyen faszább nézek ki most már. Husang. De jó nő. Én csak melyik a 4-6. 5-11, hát erre. Több esély van inkább erre. Na. Jó, látnunk, jó hát. Ezt eladjuk, mert nem kő. Na, hol ez a Priscus atya, vagy ki ad nekem? Priscus atya, hát ennek ez az, nem? Rendapja. Ó, Istenem. Na, milyennyire jól állunk már. Jó van, na már aktiváltam egyszer, most mi a fenéért akar még egyszer? Viszket a torkom. Na, 358 az életem. Na nézem, milyen jó cuccom már. Na szóval akkor Grimmak agyatéka. Igen, szakfa erekéne, mocsár rablószernyel. Na jó, menjünk. Már nem sok küldi van itt hátra. Még Kings Hillig elmegyünk. És utána most el kell mennünk vissza addig a rohadt szarkofáig, hogy meg. Ahol lett volna. És akkor most fog jönni ez a hatalmas nagy bosszszerűség.
Figyeljétek most már mennyit ütök. Na figyelj. Annyi írja le. Látjátok? Gyorsan lehet fejlődni, mondom. Ha ügyes vagy, mondom, akkor 10-es szinten. 10-es szintig itt lehet fejlődni, ha jól csinálod. Mindjárt vagyunk a nagy halnál. Gyorsan kinyírjuk azt a döglött halat. Az bírnám, ha lenne egy bug, azt kapnál 200 000 halat. Na lessünk neki. Na gyere halacska. Remélem nincs itt senki. Ó, hogy menj a picsába. Te 4-es szinti. Na gyere, nyírjuk. Ennyi. Úgy. Menjetek most a picsába, adjatok már, húzzál már, Mihale. Húzzál le. Húzzál le. Ó, rohadjál meg. Elvetettem a nagy halat. Én akarom megölni. Menjetek már innen. Hülyék. Menjetek innen. Jaj, de jó, 5-ös szintű lettél, jaj, de jó. Örüljél, menj oda barátnéhez, csapkod meg. Jaj, Istenem. Én akarom. Menj innen, húzzál le. Na gyere ki, PvP-re szétperlek. Menj innen, rohadt. Ez az, megvan a nagy hab. Becseszted. Levasztad, te is. Te is. Hülyes trici. Az vagy, kis jányom. Hülye vagy, mint az Aladdin. Na szóval akkor. Megvan. Na, mindjárt elvisszük. Na nézzük, vannak egy skillben megvan. 2 skill. Az egész tuszmaus. Mauni. Úgy ezt... Jaj! Meg is öltük. Na, ez jó az a gyerek. Herold. Heredur. Elviszket a torkom. Ó, jó kis fejszédben öreg apám. Azzal semmit nem érsz. Most nem nyírom ki őket, most csak csinálni akarom a küldit. Most sietek. De jó hosszú lesz így se a videó, senki nem fogja végignézni szerintem. Azért, ha lehet, azért lájkoljátok azért néha a videómat. Mindenki 5 másodperc egy lájkolás. Ami nem igaz, mert amire bejelentkezel, az már idő, de ha be vagy jelentkezve, akkor lehet annyi. Akkor még kevesebb is. Na hát gyertek, ott az a kérdőjel, na most lesz az a bosszos feladat, na figyeljük. Bum! Már ezeket könnyű szétszedni. Ó, jó lánc, az jó, az jó, az jó. Jó a lánc, akkor jó. Jó, drága amúgy. Jó sokat ér beolvasztani. Plusz 5 kritikus, az jó. Mennyi olyan hülyén nézek ki, tiszta Rambo vagyok. Tök jó. Na menjünk. Most nincs annyira kedvem ölni, úgyhogy sietek. És nem ölem meg, aki előm van. Kövessenek akkor, hogyha ennyire akarják. Ezt tudod a végén, ami odaér, engem mindenki rám lesz tapadva. Hát a kurvára viszket a tortom. Ó, de bírtam volna, hogyha letámadja a saját csapattársát, vagy két. Úristen, mennyi gyerek. Jó, lehet, hogy harcolni fogok. Az a biztos. Na gyere, menjünk inkább, harcoljuk le ezeket. Csődbe szorítanak ezek. Csűbe. Jaj, te gazsi. Illuska. Ó, favágó fel. Ó, vagy nem most már. Na jó van, most már elegem volt. Végetek van most már. Jaj, van, de mondtak azt, hogy na gyere.
Elegem van, na gyere. Ahogy menjek innen az utamból. Na végre. Azért kell téged, hogy megöljélek, mert te vagy Andelmancsot, tudod? Ugye. Na. Ahogy állunk, na itt lesz a főbossz. Vagyis hát a 3 kis boss, és abból lesz a főbossz. Na, hát nem is vettem észre, hogy itt is van egy kincses láda. Jó szövetkesztyű, te király! Anya szinte van. Ja, nem sírja. Na, akkor nézzük meg. 5 szint. Hát annyi. Jó lesz ez. Zöld a kezem. Az jön a boss. De örülök. De gyere! Hogy mindenki jöjjön rám itt. Ennyi az 5-ös kell nyomnom, ugye? Megölem én azon gyorsan, most nem lesz annyi idő. Nem lesz az annyi idő, ja. Gyorsan ezeket felszerem. A money-t. Még itt lesz szerintem egy pár hapek, nem? Nem. És mindenkit ír. Ja, nem. Mondom én. Nem tudom így. Na. Megvárjuk, hogy feltetődjön. Fel van, jó? Akkor megvizsgáljuk ezt. Jó bővő. De régen kaptam már nagyon jó cuccot, ami még hasznos is. Csak az mennyi életerőpont van? 8. Vagy 13. Hát akkor inkább a 13-as cucc. Hát mindjárt végig itt a videónak. Na még ez. Ja. Na mehet. Na, ez nagyon fájni fog. Erről beszéltem. De így, te ne menjél már el előle. Mit akarsz? Miért? Miért akarsz? Gyere ide, gyere vissza. Oda egy izé. Na gyere, most sarokba szorítottalak a csipere. Jutsz ma, jutsz. Na gyere. Na most megvan leszel. Ez az. Na jó, minden jó cuccot kaptam. Na az. Azt hiszem, hol a mágikus? Ez, akkor ezt meg is vizsgáljuk. Atyavilág, na ez jó kis cucc. Sokkal jobb, nézzétek meg mennyi, ez nagyon jó cucc. Na jó, most mindegyik küldi szinte kész van, nem? Na itt leadom ezeket a küldiket, és utána megyünk King Seal-be. És akkor ott fejezem be a videót. Jó lesz úgy? Na így is szinte egy fél órás. Ezt fél óráig kell feltöltenem a YouTube-ra, hogy HD minőséget rakjak. Ami azt szeretném kérdezni, hogy hogy lehet olyat csinálni, hogy tegyük fel a bal alsó sarokba, ott legyen a képem. És úgy a képem, hogy lássátok, hogy én közben így beszélek a fejemet. Hogy mondjam már, nem értem. Például, mint Lucky-nak. Lucky Public, vagy ki a nyavaja. Őnek hogy csináltam? Én valami nagyon ügyes az a gyerek. Jók a videója, és szeretem. Az én nevem Lucky. Tök jó, az én nevem Szerencsés. Tök jó nevem. Hát én meg maradok a Just Good-nál. Just Good. Csak jó. Csak jó videókat készítek. Hát majd írjatok, hogy milyen végigjátszásokat csináljak. Mert akármit értek, én letöltöm a játékot, vagy megveszem, hát ki tudja, hogy mikor mi lesz. Írjatok, hogy tegyük fel a Far Cry 3, SimCity, vagy a Fallout, Dead Island, vagy a Left 4 Dead. Ezeket szívesen végigjátszom. Akármilyen játékot, a Dead Space-et is. Azért lenne jó azért ez a kis kép, mert látnátok Dead Space-ben milyen arcot vágok, amikor jön ez a rohadék, az meg akar engem enni.
Arra sokan azt mondják, hogy nagyon rémisztő játék. De biztos az, mert a demóját én is kipróbáltam. Herbie-nek a videóját, hogy amikor játszott vele, és akkor egy ilyen gázpalack kipukkant, vagy milyen a teorén, azt úgy megijedt szegény. Hát ezzel is írtam. Na, minden faszal, látjátok, minden megcsináltam, minden küldi. Kész van. Hát akkor menjünk King Seal-be, minden, én csak eladok egy pár cuccost. Meg minden megjavítok. Kínálat. Majdnem eladtam. Beraklom. Na mi van? Hagyjon már elfele. Ja, várj, akkor előttem. Nem. Jó, az így. Szóval ennyi fejt bele a videómban, jó? Mert ennyi elég, azért már így is olyan hosszú lett, hogy mint a húzat. Magam is akarom már haverommal beszélni, mert az már rágja a fejemet. Majd itt fogom folytatni, jó? Hogy itt már bebizonyítsam, akkor itt a kútnál fogom folytatni. Ennyi 7639 tapasztalatom. Na jó fiúk, ennyi lett volna a videóban. Szerintem annyira nem volt szar, csak marha hosszú volt. Úgyhogy írjatok komment, hogy milyen játékokat teszteljek itt le, végigjátszok. Meg hogy ezt hogy lehet csinálni, hogy ott legyen a képem. Na jó van, csőztök, bye bye!